Szentesi Kitti vagyok, 52 éves, Magyarországon Egyeken élek, és november 28-án, egy pénteki napon kezdtem el szedni, használni a Biotree Light cseppeket, és naponta 2x5 cseppet ittam, reggel és este. Napközben igazából így nem tudtam megoldani a munkahelyemen, és azt a jótékony hatást éreztem egy hét elteltével, hogy a hónapok óta kialakult gangliont a csuklómon, mi egy ilyen izületi kitöremkedés, miután irodában dolgozom egész nap számítógép előtt, és az egeret használva ugye megerőltettem a csuklómat, és mert komoly fájdalmaim voltak, és már arra gondolkodtam, hogy megműtetem, és egy hét után teljesen felszívódott az a kitüremkedő kút, és a fájdalom is szinte teljesen megszűnt. Úgyhogy csodás ez az eredmény, nagyon bizakodó vagyok, és használni fogom továbbiakban is.